És kéz legyen nálad. Sima kéz. Ez mire jó? Mire hasonlít? Jézusom! Jézusom. Ez így érdekes. Így benézek magam alá. Benézek a gatyám. Benézek az És atyám. mire is hasonlít akkor, hogy mit Benézem akarsz a ezek fejezni? gatyámba. Mindegy, hagyjuk, majd elmondom. Oké. Van Király. vasunk? Hát egy Van. darab. Egy darab vassal, meg ne erőttessétek magatokat. Hát igen. Ó, már csak te hiányoztál. De hagyd már ezt a szöveget, hogy idegesít, hogy már csak te Igen. hiányoztál. Ez így Eddig engem is ezt ír. mondom AC 130-asra, mikor megsoroz. Az valami kellemes dolog. Merre Csak packolsz? akkor én viszem. Látom. Nem, Milán? flashbacks. Ja, csak akkor jó az AC. Az. Azt mikorra törtöd fel a videót? Hónapra? Ez talán még ma. Akkor rendeli. Le kell renderelni, igen, jól mondod. Mindegy. Nézd, között nem akarsz befektetőt keresni? Tessék? Milán? Mondom, befektetőt akarsz keresni. Egyébként ez a videó mind a két csatornán látható lesz. Cortex Teamen is, meg az enyémen is. Jó van. Vagy jöjjön a lóvé. Egyébként az almát ne egyétek majd, meg aranyalmát csinálunk belőle. Egyébként még nem jön a lóvé, mivel még nem vagyunk partnerek. Mondjuk Csémilánnal nem sokára az lehetek szerintem. Remélem. Ha nekem több jó lóvé jön, akkor egy nap alatt. Nekem. Hát az lehet. Poénos. Hónapig kérem azt, meg már lehetnem és rakom oda vissza, mert Jaj, tudom, most inkább leveszem. kell keresni másik oldalt. Azt mondják, nem éri meg sokáig szartogatni egyben. Hihihi. Ja. Találtam gázsi vasát. Jó, hát nem akarom, hogy elveszem. Erre mi lesz itt velünk, még neki álltok PTT-zni. Úristen, azt utálhatlak. Jó, hogy ezért laggolok. Dzsungel, öcsém, dzsungel. Notbad. Na, a kakaóbabunk már van. Egy megszokásból mindig csak egyet hozok mindenből valamiért. Jó. Tehát azért szoktam F-Ient exchange-et. Valamivel könnyebb a... Yeah. Amúgy minek várod a fákat, hogy menni, amikor ott van egy nagy fa, hogy hívják? Egy nagy ilyen sok fa, amúgy nem vágom. Nem, hogy ez slime volt. Ez kiderül, hogy egy hát ez nem is slime, ez creeper. Amúgy nálam van az összes hús, nem zavar? Én most éppen nem vagyok éhes. Én se. Amúgy csak azért megszereztem meg mindaz összes vasat. Vagy vasat? Vasat, jó van, egy vas van nálam. Egy én szereztem a legtöbbet. Nem, mert nálam meg 12 van. Ezt úgy meg. Úgy érzem magam, hogy nem nagyon segítem a csapatot így. Szóval én csak így ültetgetek fákat. Igen. Látod, Meg még milyen- pénzt se keresel. Nem Látod, ér sem. Hát, hogy milyen szemtelen vagy? Hát ja. Van ez így. Van ez Igen. így. Not bad. Ez nem kell nekem. Nem csak így van, Milán, hanem mindig így van. Azt ne felejts ki. De amikor te meg nem veszed fel a Skype-ot, amikor írunk vagy ezerrel. Jó. Istenem, hogy nyolcasztam, na. Ja, tudjátok mi a világ legrosszabb dolga? Na, Mi? Videózni akartok, hogy nyolc multiplayer-t. Nem tudtok egy ember se beszélni, higgyétek el.
Ne is próbálkozzatok meg vele. Én alapból nem tudok egyébként Code 8 multiba, jó, be tudok, de ha nekem kurva ez szokott lenni a pingem. És így dobálgat vissza. Nekem szerinted nem? Még van 31-es pingem egyik szerverre. Egyébként emberek, elnézést, ha most nem látok, de higgyétek el, én se látok sokkal többet, mint ti. Annyit látok, hogy itt kő van. Mert te most mit csinálsz? Bányába vagyok, és követ szedek. És várjál, hol vagy? Adok fákját. Maradj ott, ahol Itt vagy. viszonylag van fény, mivel itt már van fákja. Úgyis csak követ szedek. Az jó. Ez én voltam amúgy. Tudom. Ja, szerintem gyakorolja stand-upra, azzal több pénzt keresni. És legalább röhögnének a nézők, hogy lenne egy jó napjuk. Nem csak ezek a szürke hétfőzők. Mondom, ez már elkezdett röhögni. De kis poénzsák vagy. Az... Sok kis államot néztem. Shoulder Club. Az, tényleg jó. Most megszállta úgymond a csenkizmus. Ó, anyám, én már halott vagyok. Keresek sivatagi, hogy hívják? Ez az. Úristen! Mi az? Gratulál. Gratulálok. Na öcsém, most hogy menjek vissza. Hangos Hát- a gépem. Nem hall. Eszete egy csomó vas, csomó minden szar. Jó Akkor van, most srác. elagoljál vissza. Hogyne, azt se tudom, hol volt. Nem érdekel, menjél vissza. Aha, mondjál még sokáig. Kéne minimap. Jó lenne. Mondtam én Milánnak, de hát ő... Te nyugodtan berakhatod te. Én azt mondtam, hogy most én nem fogom berakni. Legalábbis nem most. Jó, én már pakolom is befelé. Most egy pár vas elúszott, ez van. Nálam van Beadom, akkor a 14. nézők nem látják. Nálam 6 darab. Nálam 14. De én most fát vágok. De meg én szereztem 64 fát. Vagy hülye vagyok követ. Tudjuk, hogy hülye vagy, de hogy annyira. Te troll vagyok. Ja, jó, nem gondoltam annyira komolyan. Nem gomboltad komolyan. Ja, nem igen. Félre beszélek, na. Isten. Igaz. Mi Nem is kell talál- race minimap, azt berakom, az kész. Meg kell Nem, mondod is. nem szorozd meg vagy 20-szal azt, és akkor utána meg adj hozzá egy metainfet, az már jó lesz. Jó. Meg lesz. Hogy tudja? IVD fájlokat ne rakjak bele? De kettőt kell azt is. Akkor a IVD egyet meg kettőt. Tessék, Ja. meg egész kód lesz benne. Ja, meg persze még azt ugye nem feltetted el, hogy a C users és a mappádban tudod az összes sysfile-t ki kell törölni. Tudod? Igen, tudom, le kell formázni a C-t is. Ja. Meg portable Windows fog futtatni a gépen. Miért Érdekes van is. Portable Windows? Biztos. Ó, találtam Csak birkát! van a hülye, aki Akkor megcsinálta. azt ne öld meg, akkor inkább azt terel, vagy nem tudod. Terelj. Slime-ot hallok. Elég lassú lenne a portable Windows. Megölöm a bárányokat. Főleg izéről. Ne öld meg. De majd találunk még. Hallod, Milán, most olvastam, lesz Windows 9. Aha, úristen, de amúgy a Windows 8 is még olyan szar. Nem, egyébként a Windows 8 az inkább olyan Android féleséges. Annyi érintést is támogatja, érintőkijelzőt. Ó, találtam Azt már a Windows MP-t. 7 is támogatja. Hallott, találtam MP-t Ó, bányát. öcsém. Az jó. Vegyél Full HD érintőképernyős monitort. Nekem nem Full megnézem. HD-s a monitorom. Nekem sem. Nekem De majd lesz. 1040x900-as csak. Nekem nem tudom, de jó nagy. 17 óra. Amúgy majd oda tépészetek hozzátok, hogyha végeztem az MPC bányával. Látom, te is úgy mondod, hogy 17 óra. Én is úgy szoktam. Hát magyarok vagyunk. Ja, 17 óra.
Én azt hittem, találtam gazsi vasat. Vagy aranyat, bocs. Az jó. Meg viszek clay-t. Ki kéne égetni. Szerintem a hardcore sorozatomban abból lesz a házunk. Amúgy hagyj tépézzek már majd egyszer. Nem. De bazogastom, merre mentem. Nem vagy. A koordináták alapján ide találsz. Haj. Nem csalunk. Rendszeres. Nem csalunk, mint kis magyarék, hogy beadott 64 steaket. Ja. Amúgy És? nézték neki a live-ot. Amikor egyszer... Nézem hát. Mi? Te nézem kis Csak magyar. Milántól kérdez ilyeneket. Hallod, és amikor felment valaki a szerverére. Aha. Az én voltam. Lol. Most én kidobáltam neki az összes gyémántját. Legközelebb DD-dost küldjél a szerverének. Oké. Támogatom. Találtam ládát, és Ja, giga pingje lesz még a lokál hoston is, azt hiszem. hallod, szerinted mi lesz a ládába? Honnan tudja? Valamit, mondjál. Nem tudom. Saj. Sajt, eltaláltad. Ez nem igazán tud lenni a Minecraftban. De egy Minecraft-os GIF van kód olyan lehetne. De egy GIF kód lehetne mondjuk benne egy izé. Tettem mondjuk. Annak jobban örülnék. Vagyok, tanyán lakok. De van Le... egy, Nincs. Nincsen modloader. de az nem is kell modloader. Ja. Bazd meg, de nyomorék vagy. Ne káromkodjam jóban. Isten, mik modoltam utoljára, na. Pillanat, ne káromkodjam. Forshoz értek, na Istenem, nem igaz. Mihez? Modloader hívva se ismerem, Fors. Fors modloader FML. Tudom, hogy mi. Most már. 6-szor. Modloader azt arra semmit akar, FML a jó. Én a Forge-ot Persze. egyébként, amikor saját modolású valamit akarok csinálni, akkor én csak vagy mi az? Azokhoz a gömbökhöz, hogy úgy generálja a mapot. Ahhoz használom. De ez fér. Az. Abba akartam szervet csinálni 1.3.2 működött a hamacsival, nem tudott rám csatlakozni turul. Most nem hamacsival akartam, hanem na. Rántunk le. Nem, Lanon megosztva hamacsival, na. De én a hamacsival akartam, csak félre mondtam, nem multiba, hanem singletben megosztva Lanon. És nem ment. Nem Kéne tudott rám. kaja. Nálam van az összes. Jaj. Akkor hozzá haza. Hogy hozzak, amikor bányászok? Jézusom. Amúgy én csinálok magamnak vasruhát, azt nem kaptok. Nem, szépen hazahozod a vasat, aztán majd elosztjuk. Hogy a viharba? De csak gyorsan hozott haza. Jó, de akkor te se kapsz tőlem fát. Hallod, te beszélsz? Hogy hívják? Hogy is hívnak? Afri. Afri. Amikor te basztálsz összes vasat. De egyébként Dávid. Akkor Dávid. Nem árulod el senkinek, villám, már megöllek. Én tudom milyen Dávid. Ne tudjad. Pont Dávid. Pusztulj meg. De különben nem az igazi. Hazudtam. De jó. Tudjuk, hogy a Dávid a neved. De is mondom. Tudod Facebook? Ja, hogyne. Facebookon nem is Dávid a neve. Tudom. Nem, ja.